Hello, hello, hello! Sziasztok srácok! Gerett, you were first, welcome in the stream. Sziasztok srácok, szia Máté, szia Áron, szia Bence, sziasztok, hello, hello! Elérkeztünk az első story gamünkhöz. Aki itt volt másfél évvel ezelőtt, az már láthatta ezt a játékot. A szülinapomkor kijátszottunk már egyszer, de annyira jó játék volt, hogy ezzel szeretném kezdeni most a dolgokat. Magyarul lesz a felirat, és angolul ugye a szöveg, ezért majd a hangot majd írjátok már meg, hogy milyen a hang. Gerett, let me know if the sound of the game is good or not. Because we have Hungarian subtitles on the game, so if someone is here who is not Hungarian, then they have to listen to the sound. So let me know everything. Átállítottam a Twitchnek a vodjának, hogy a desktop audiót is lássátok, vagy halljátok. Na, már lehet most hangos amúgy. Már lehet most hangos. Ja, ez egy két és fél órás játék, de nem tudom mennyire hangos a játék. Vajon? Nem tudom, hogy itt jó helyen leszek amúgy. Nagyon hangos. Oké. Igen, ez nagyon hangos. Ez nagyon hangos. Oké. Akkor leveszünk ide. A beszéd az maradhat ott, szerintem. Levesszük ide. Szia, Lakaka, szia. Ez ingyenes volt izén. Epic Games-en ingyenes volt. Ja. Sajnálom nem is, ezt már egyszer kijátszottuk ezt a játékot. A szülinapomkor másfél évvel ezelőtt, szóval nagyjából tudom, hogy mi a helyzet. De ja, ezzel a játékkal fogunk kezdeni, srácok. Ugye magyar a szöveg, és hát már letöltöttem magyarítás van hozzá, úgyhogy tök jó így, jó lesz majd meglátjátok, mert nekem ez nagyon tetszett régen is ez a játék. A családról. Mennyire hangos? Miért Zsepi? Mert ez szomorú játék azért. A családnak van egy ilyen hát nem is szerencsétlen család, fogalmam sincs, hogy meghalt mindenki, azt mindenkinek a sztoriában megyünk végig. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Úgyhogy ott tudjátok magyarul olvasni. Nem tudom, hogy a hang az mennyire hangos. Mennyire hangos a beszéd. Vajon? Lehet hallani? Lehet hallani? Halk. Akkor feljebb veszem ezt ide. Felveszem ezt ide, azt oda. A zene az maradhat szerintem, nem? Mindegy, szóljatok. Elhasználod másra, így jól van. Gerett, if you are here, let me know if the sound is okay. Postaláda. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Na, hogy kevecsük. Ja, úgy. Jó. The sound is okay? Okay. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Oh. Because, you know, the subtitles are Hungarian and leestek a betűk. De jó. Nem. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Mit nyit ki a kulcs? Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Tök jók amúgy így ezek a betűk, és amúgy ez tök jó, hogy így le lehetett fordítani magyarra amúgy, mert az amikor így benne van a grafikában, meg mindenben a magyar felirat, azért így nem tudom, hogy mennyire lehet ez így egyszerű dolog. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Merre kell menni? Jó, erre.
Nem lehet futni. Csak így közelítem. FIFA leaket mondhatsz. Hát, The truth is, mondja. even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Hát, ja, a családra csak a ház fog választ adni. Azt nézd azt a házat. Ugye? The house was exactly like I remembered Wow. it, the way I'd been dreaming about it. Hát mennyien vannak ebben a házban? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sokan, nagyon sokan. Lőjek le valakit. Oké. Hogy ide amúgy érdemes jönni, vagy vannak itt sztori részletek? Nem nagyon. Ja, az Amrottát azt láttam én is, igen. Nézd már azt a házat, hogy mi ez? As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I 17 knew évesek vagyunk? exactly what those words were. I was afraid of the house. Félt a háztól. Hát mondjuk ettől lehet én is félnék. Pénteken lesz Fortnite-ban új season. Merre kell itt menni amúgy? Vagy most merre megyünk? Vagy mindegy. Lesz valami. Vagy itt nincsen semmi. Kuka. Hát ja, itt nincsen semmi. Akkor nem erre kell jönni. Nem erre kell jönni. Ide nem tudunk bemenni valószínű. Hát igen. I heard something moving around in the garage. Garázsban. De hát nem lehet bemenni. Nem? Hát most hallott valamit a garázsban. Hogy be lehet menni? Nem lehet bemenni. Vagy? De én nem akarok bemenni. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Még ott... De... Nem akarok. Még a másik oldalra lehet, hogy nem így. Másik oldalra nem lehetett volna elmenni? Na mindegy. Most mit hallottunk a garázsból? The power had been turned off the night we left. Kikapcsolták az áramot. For the first time in years, 2010? Hát de mondjuk az régi lehet, vagy nem mostani lehet. I felt like I was home. Otthon vagyunk? Hát nyilván nem. But instead of a family, there were just memories of one. Hát a család az már nem nagyon. Like how only one restaurant would deliver to our house, so we had Chinese a lot. Kínai? Jó, de kínai. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Konzervek. Molly, Louise, mindenki van. Molly, az nem a Maunikának a lánya? A Mauni lány. Mauni. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Ja, itt volt a szöveg. Nem láttam, jó volt a szöveg. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Sziasztok, srácok, hello. Üdv mindenkinek, aki csatlakozik a sztoriba, a játékba. Oda még én nem akarok bemenni, itt nincs erre semmi más. Nem, onnan jöttem. Oda nem. Hopp, de be tudunk nézni. Edie told me once that every Finch who ever lived is buried somewhere in the library. Aha, az jó hangzik. Az jó hangzik. Fölfele is tudunk menni. Hoppa, az micsoda? Barbara. Tekerik. Hopp. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, Sven, Barbara. along with the rest of the house. Sokan vagyunk. Hát, sokan voltunk.
Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Ó, szóval ezért tudunk oda most még menni. Hát akkor felfele megyünk, nem? Másmerre nem tudunk menni. Hopp, ott még van My valami. mom wasn't much of an optimist, De jó, hogy az is le van but she never stopped fordítva. believing that my brother Milton was alive. Milton. De jó, hogy az is le van fordítva. Milton Finch. Oké. Akkor kint már erre nem tudunk elmenni ezek szerint. Menjünk fölfele. Menjünk föl. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Milton. Kukucskálókat fúratott, vagy fúrt, vagy mit tudom. Merre megyünk? Ugye itt lesznek a... Ide is be tudunk nézni? Ide is be tudunk nézni. Hát Mollynak a szobája. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Ajjajjajjajjaj. Hát ja, itt mindenki meghalt. Majd megtudjuk, hogy mindenki hogy halt meg. Ez kinek a szobája? De jól néz ki ez a szoba. Oda is be tudunk nem soká menni. Valószínűleg oda kell majd mennünk először. Minden másba van, csak zárva. Calvin! My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Oh. Szóval Sam és Calvin ikertestvérek voltak. Aha. 11 évig Istenem. Okay. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Mi történt ezzel a családdal? 11 év, 1 év... Mi? Hát akkor menjünk be ide. Mert ez nyitva van. Vagy itt ez kié, I vagy mi spent ez? a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. Walter. Nagybácsi szobája. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Hogy ezt nem tárták be. Ott van valami. Más itt nincs. Na akkor lehet, hogy ez lesz az Louis told me első. there were secret passages, but I never believed him. Titkos járatok. Az lesz a kulcs. Ott a kulcs. Nem a izét nyitja ki a... Mi a nevét, hanem ezt Turns nyitja out, ki. my mom was really good at keeping secrets. És ott is van a... Na? Fölfele Now it kell. was time to find out what my mom had been afraid of. Hát itt van a átjáró. Köszi szépen a követést. Köszi. Hát itt From mégis the paintings vannak. on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. A Milton már volt itt. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. But I had no idea what was behind that door. Fölfele kell húzni. Kinek a szobája? Ez a Molly szobája? Just like I had no idea Nem a where Molly all this szobája? was gonna lead. Kinek a szobája? I grew up looking at Molly's room through Molly. the peephole. Molly szobája. Molly's Holy gerbil moly. had a tiny bedroom with its own even say- tinier gerbil cage. Olvassátok el, srácok. Jó. Oké, nem szórakozunk vele. Molly, szóval ott van a Molly tényleg. Ez a Being inside Mauninek for the a first lánya, time, nem? I felt Mauni. like I'd stepped behind a painting. Mauninek a lányának a szobája. Más itt nincs, ugye? Most merre megyünk, vagy most mit csinálunk? És mi történik? És merre tovább? Ó. Molly Finch. Na itt lesz az első sztori akkor valószínűleg. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen.
It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke Ajaj, up and I was starving. nincsen So I vacsora. looked around for something to eat. Felkeltünk valamit enni. Az egerek eledele. Az egy... My Halloween candy was all gone. Ajaj, nincsen Halloween cukorka. Ha lefeküdött anyuka kaja nélkül. Halakat... Hopp. De nem akarom megenni a halat. Nem akarom megenni a halat. Mit tegyünk? Meg lehet enni mindent olyan? Meg kell ennünk mindent? Na mi, fogkrém? Fogkrém? I kept eating and eating. Oké, fogkrém, köszi. Finom, oké. Mi a sok ma? Az mi? I ate a lot of things that night. Hát az műanyag, nem? Sok mindent ettem aznap, jó van. Finom, köszi. Then I heard chirping outside my window. Csiripelést hallottunk indra. Akkor nem kell megennünk a izét? Legyen már meg. Hadd legyen már meg. Le van Mom, can zárva. I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. The De gerbil adjál. food was dry, but I didn't mind it. Hát akkor már, ha itt vagyunk, akkor együnk már meg mindent, amit lehetnem. Hát ne legyünk már érzünk. Amikor itt kinyitjuk az ablakot a izének. A halat azt adjuk oda a izének. I thought about eating Christopher, but I held back. De milyen jó amúgy, hogy eldöki a hala izé. Nem lehet megenni a halat. Srácok, sajnálom. Sajnálom, nem lehet It was megenni a a halat. barn swallow going back to her nest. Fecske! I reached out for her. Kinyúltunk az ablakon. Igen. And suddenly, Sírtelen. Egy I macska was a lett. cat. Ja, oké. Eddig jó. Igen. Hú, de rossz az egérnek a I tried to érzékenység. be quiet, but the bird was really scared. Hát tudjátok, a gyerekeknek a képzelete. Merre tovább? Most mi történik? Tudjátok, a gyerek fantázia. Merre kell menni? Oda tovább? Igen. A gyerek fantázia az mindent. Merre tovább? Annyira rossz, hogy nem tudom merre kell menni. Miau. Igen. Aha, oda. Aha. Át a másik fára. Igen. Mi vagy én? Oda, úgy. Elkapjuk a madarat. Hol a madár? Jaj. Érzékeny az egérem úgy nagyon. Azt lehet, hogy azon kéne állítani. Hol van az a hülye madár? Elkaplak, te hülye madár. I jumped and I almost got her. Majdnem elkaptuk. Igen. És nem tudom, hogy jó fele megyek-e, de valószínűleg igen. Nem? Hát vagy nem. Hol van? Igen. Nem erre van. Madár. Nem látok semmit. De itt van, hol van? Hallom. De arra meg nem lehet menni. Hopp.
Hol vagyok? Hogy kerültem ide? És onnan, hogy le... Ajaj. Igen. Teljesen eltévedtem, srácok. I could tell she was getting really tired. Eltévedtem. Lehet, hogy ide le se kellett volna jönnöm. Amúgy. Most nem tudok visszamenni a fára. Meg is gond. Nem tudok visszamenni. Hopp, ott van. De nem tudok visszamenni a fára. Nem tudok visszamenni. Na. Now I was up in the big tree. Igen. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. Igen. All I cared about was eating that mama bird. Mama bird. Meg akarjuk enni a mama bird-öt. Ott van. Meg I vagyunk. gobbled her up, Azaz. and suddenly I was És an owl. hirtelen pogolyá All változtunk. I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Rákcsálást hallunk a fűben. Hát ez fantasztikus, srácok. És hol van a rákcsáló? A fűben. Hol van? Rabbits. Nyuszé! Ez hol van? Látok nyulat. Hopp, ott van. Ott van. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I Okay. didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Ha. És mit akarunk még találni? Valami nagyobbat. Nagyon éhesek vagyunk. Anya kaja nélkül, hogy ott azt itt már elvesztünk A itt mama a... rabbit. Mama rabbit. A mód. Most mi a... ott van. She was almost too big to carry. Alig I tudjuk started elvinni. choking, but I couldn't stop eating. Csak enni And akar. suddenly, I Nagyon was a éhes. shark. Mi a... Srácok, egy cápa vagyunk a erdőben. Beakadtunk. Cápák vagyunk az erdőben. Mi történik? I rolled off a cliff and into the ocean. Ha? Now, I was hungrier than ever. Éhesebbek voltunk, mint valaha. Igen. Lefele tudunk menni? Ja, fordítva kell irányítani a dolgokat. Értem. Tehát, hogyha lefele akarok menni, akkor jó. I wanted fat, juicy seals. Okay. I tore off her flipper, and it tasted really good. Nagyon finom volt a uszonya. Nagyon finom volt. Hogy halunk meg? Hogy halt? Vagy hát gondolom ilyen haltunk, nem? Nem adott anya a kaját. Azt megettünk minden hülyeséget. Igen, most merre tovább? Értem. Igen. Kell még fóka, vagy mi ez? Azért mutatná a játék, hogy merre kell menni. Például, nem? Megyek én, de nem tudom, hogy merre.
Ott ment. Akkor én vagyok, hogy csak volt, nem? Hol? Csak én vagyok ott. Hopp, ott van. I grabbed on tight. And when I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Now I was a monster, and I smelled people everywhere. Oké. Hol vagyok? Na de nem zsergény. Lehet, hogy amúgy arra kellett volna menni. Egy körbenézünk. Na ja, mert nem lehet jönni. Ez mi amúgy? Most mi vagyunk? Ez egy polip? Vagy mi ez? Na most így megyünk a csápunkkal. És odaúzzuk magunkat, szóval nem tudom mi vagyunk most. Na erre tudunk jönni. Hát ez én nem tudom mi történik vele. I was big, but I Nagyon moved real quiet. Nagyon csöndesen ment. Hát nyilván, mivel... Merre kell? Jaj, nem erre. Fölfele, nem? Nem fölfele kéne menni? Most nem látok I semmit. wanted to stop, but also I didn't. Ajaj. Igen. Addig jó. Hát akkor már meg kéne enni másikat is, nem? After the last passenger, I was still hungry. Még mindig éljük. Across the water, I smelled something new. Something I had to have, so I swam towards it. Megint úszunk. Jó. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Okay. Nem tudom mi történik, srácok. Ne kérdezzétek. Menjünk a csatornába. Vagy a, mit tudom, hogy cső... Jajjaj! Jajjaj! Jajjajjaj! Jajjajjaj! Budi! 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 Na hát ezt nem akarom, hogy itt kijöjjön a én WC-mből egy csáp. I got closer and closer. Closer and closer. Ez a saját szobánk. Nem? Molly! Ez a saját szobánk! Igen, és most merre? Ágyamban? Most meg akarom menni magamat? És mi van? All my stomach started growling. Okay. And suddenly, I was me again. És én I voltam held újra. my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Finom leszek. Legfinomabb falat. Hát és... Ja. Mollynak
Hát most I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Mollynak annyi. Ez volt Molly története. Nem szomorú ez I a got the beteg? sense Edie had spent a lot of time here. Before my mom sealed the doors. És akkor most megyünk tovább, másik. Ugye most mi is átváltozunk macskával? No. Hát igen. Most döntse el mindenki magának, hogy mi történt Mollyval. Most mi van? Most én itt... Ja, hogy itt... This will be Aha. obvious later, but my mom never told me any of these stories. Aha. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Ez végül velem? So, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. Mi volt? Mit írt? Mit mondod? I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room. Ajaj. Megyünk tovább a történetekbe. Megeszik a családot, We got along and nem it was a good mindenkinek place to hide saját from my sztoria, az mom. nem ugyanaz. Nem ették meg az egész családot, meg ilyen. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. Oké. She could have, but And she again? didn't. Oké. Hát The room valószínűleg was like a museum. Odin. Odin a következő sztorink valószínűleg. Hát most lehet a Molly éjjel halt, meg Even in her mit tudom 90s. én, ilyenek. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Lehetnek dolgok. Ajjaj. De akkor nézzük már meg Odint először, nem? Vagy, hopp. Louis died a week before we left, Szia, but Milán, szia, Edie szia. had already started to memorialize him. Majd ez fel fog kerülni YouTube-ra, srácok, úgyhogy ha lemarad valaki, akkor vissza tudja majd nézni. De akkor nézzük meg Odint. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune Norvégia. and misfortune. Igen. Jaj. Aha. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Johan. Na. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Curse. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of Sorry, the game was sea. ez. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Oh. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Oké. Okay. Biztatom. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Így. Ennyi? Ennyi. Jaj, mi az, hogy lépünk vissza? Várjál. Jó, vissza kellett lépnünk csak. Hát akkor Whatever's wrong Odin, with this family, it goes back a long ways. Odin volt az első, aki meghalt, meg ő a... Hát ő miatta van ez a család itt, ahol van. Vagyunk most. Ő volt az első. Edie-vel, meg a gyerekekkel. De minden le van fordítva magyarra amúgy. Ha. Hát akkor... Edie Nice. knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Kesztyű... Más nem nagyon van itt, nem? Megyünk ide a... Mi ez? De... Na erre most én is rálépnék itt. Ha? Jelenleg nem lesz holnap, fogalmam sincs. Ez tegnap is csak így kitaláltam, hogy ez legyen, akkor most... Nem tudom meg. Béka. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Rózsaszín fürdőszoba. It was a pretty big trace. Itt nincsen semmi? Nem nagyon. De amúgy milyen jól néz ki ez a... Na mindegy.
Most mi van? Ja, ott vagyunk. Secret in this bathroom. Okay. There's a secret in Oh. this bathroom. It's in the last place you would look. Oh. Na más nincs is. It isn't in the cupboard. Nem ott van. Hol van? It's hidden in this book. Oh. Ez igen. Mi ez a ház? Mi ez a ház? Ez tényleg egy labirintus, meg ettől tényleg félni, ahogy az Sven gave elején. Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Az elején is mondta az a lány, hogy féltettől a háztól, hát elhiszem. Minden lyukban minden van. Szia Ádám, szia. Így, mik vannak? Hát mondjuk itt mindenki volt mindenfelé akkor ebbe a... Milton az mindenhol van Milton. Milton az mindenhol. Minden lyukba bemászott. Calvin meg a szobája? Ki volt a másik? Calvin meg Sam? De az mekkora már, van két oldal. Van két oldal. Ha. De jó. I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. Hát akik szeretnének itt lenni, azok itt vannak, akik nem, azok meg nem. Másik nincs a másik oldalon. Hát most ez lesz mostanában, a sztori játékozgatunk, meg stb. Aki szeretné nézni, az nézi, aki nem, az meg talál más FIFA streamert, meg ilyeneket. Én nem akarok FIFA-zni. Szóval leszünk, I guess my amennyien grandpa vagyunk. didn't like history any more than my mom did. Na nézzük. Mi történik. Ó, és akkor ez lesz Calvinnek a története? How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. Sam The Finch. thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Melyik lesz? Ó, a hintás. Erre emlékszem. És ez így... My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Úgy kell nyomnom a At Barbara's duplavét meg funeral, a... we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Mindig szeretett volna repülni. Mindig szeretett volna Calvin repülni. Calvin! Anya Dinner's hív. ready! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. Azon a napon I told him going Végre. around was impossible. nem tud átfordulni. Maybe if I hadn't said that, Nem kellett volna azt mondani. Calvin, I'm not gonna tell you again. maybe if the wind hadn't picked up, Ajaj. then maybe Ajaj. he'd still be here. But I doubt it. Talán még itt lenne. I think he'd already made up his mind. Talán még köztünk lenne That's what I Calvin. want to remember about my brother. Hát, The day he made up his mind to fly. And he did. és így tett. Calvin repülni akart mindig is. És Calvin's megtette. story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the Kirepült a exact same hintából. thing. Hát amúgy tényleg, egy szinten tényleg beteg ez a játék, de amúgy igen. Ja. Hát Calvin, hát mondjuk látszik, hogy mindig is repülni akart a űrhajó
dolgokból, meg minden. Hát valószínűleg nem így szeretett volna repülni. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Merre tovább? Hát nem erre. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Gyere, nem lehet tovább. Ja, gyere, lehet. Ó. Hihetetlen. Ez hihetetlen. Mik vannak? Azt néz, ott van még egy kar. Húzzuk meg. Vagy toljuk be. Most mit csinál? Ja, fölfele. Oh. Azt néz. Elképesztő. Calvin megtanult repülni. The passages were a pretty tight fit. Hát, They'd obviously been built for smaller hands and bellies. nyilván Milton mászkált itt a legtöbbet, valószínű. Na, mi ez a szava? Growing up, Barbara. I always thought of Barbara as a child star. Mindig is gyereksztár. Volt Barbara. Gitár. Barbara. Igen, nincsen semmi. Jó, majom, igen, oké. Na, ott van egy történet, jó, ott is vagyunk. De nézzünk szét. Mik vannak? I never thought about how hard it must Van have been for valami her afterwards. Easter egg vagy valami. Hopp, egy Jaj, ez a macska, de imádom azt a... Fú, nagyon nem szeretem azt a macskát. Jó ruhák. Nézzük Barbarát. Ja, ez ilyen képregényes All the stories lesz. people wrote about Ez Barbara's is death, jó I'm megcsináltak. surprised Edie saved this one. Amúgy jó minden hang, kép, minden srácok. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Utolsó Finch. meglepetés. As a child star, Barbara was famous for her scream. Sikolyáró volt. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Hát az évek azok rosszat tettek. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. De azt már mi egyszer megcsavartuk, nem? 20 minutes later, Rick hadn't returned. Nem jött vissza Rick? So Barbara went to look for him, right on cue. Barbara utána ment. És... for the music box. Ezek ma mi vagyunk. Na, merretek Erik? Amar. As she wound the key, she listened for Rick, but the Ott a house kulcs. was silent. És mi irányítjuk? Zene. Zene. She found
around Rick's crutch Ajaj. and imagine the worst. Na mi van Rickkel? Ó, azt tudok ütni? Halló? Bum! Hát nagyon durva ez a játék, egy ilyen... Azaz, hol van The Rick? gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Mi történik? Merre kell menni? Hopp, arra. The old fridge Ajaj. rattled and grew still. Hűtő. Nem lehet ütni. Oh dear! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you're... She threw him Ennyi out, volt Rickban. but she Elég volt. kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? Na, And she was megtaláltuk still a másik holding mankót. it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later, Barbara! Walter? Yeah, Walter. What's going on up there? Ah! Na, Okay, I'm coming up. Walter This is a mindjárt trick. elkapta. We're dead, Walter. Ja, mankóval? De jó. Na, itt a gyilkos? Vagy Rick? Hát mondjuk Rick elment, mert ráraktuk, vagy rá... Csap, hopp. Egy görkorcsolya. Hát a másik. A Ricket kicsaptuk a házból, szóval nem lehet Rick. Walter, are you there? Walter! Nem, megcsapkodnak. vanished, but Eltűnt his Walter. bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. Nem, He nem was tud. quite smashing. Nem tud sűrűdeni. And here he was. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Ja, hogy... Ó. Másik út. Másik út. Itt. Ahol a járat. That night, she played her part. Ezért voltunk ebbe a szobában elsőnek. Megtudjuk, hogy ott van ugye a Mollynek a... Ki tudunk menni? Molly's Ja. door Itt van. hadn't opened in years. The hinges groan. Paf. És el is csúszik. És le is esik a... Nyilván. Wasn't moving, but she sensed the story might not be over Merre megyünk? yet. Most hol vagyunk? Jár. Az a baj, hogy mire oda fogok érni, addigra nem lesz ott. Fogadjunk. Mire itt megfordulok, itt nem lesz ott. Mondom én. Mondom, hogy nem lesz itt. The hookman had vanished. Eltűnt. She listened for his breathing, but all she heard was... Most ezt nekem ki kéne nyitni? Nem akarom. Mi van, hogy én nem akarom ezt kinyitni? Bing bong. At the door, she heard whispering. Suttogás? It was coming from inside the house. De ez is meg volt játszva. Az egész. Mi? Oh dear. Atyaik. Na? The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be
famous. Híresé fog válni. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. Aha. És megették a szörnyek. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Bámulatos volt. Utolsó sikítása. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same És Rickre fogták a egészen. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. Vége a All lányom. pretty hard, but that's another story. Walter, As for sztori. Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Hát Barbara füle maradt meg egyedül. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered. Fantasztikus. As absurd as that comic was. Rickre fogták az Maybe what Edie egészet. saw was a happy ending. Finch. Ez nem volt direkt. Ez nem volt direkt. Finch. Család, Finchy. Finom. Jó. Oké, menjünk tovább. Nem direkt volt. Ez a... Na, jó. Oké. Merre tovább? Most jó? Ja. Vissza? Vissza a ligba? I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Ugye ezért nem volt jó, hogy az zenedobozon játszottunk. Mert Barbaráé volt. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Mindig Barbara volt a középpontban. Itt van Barbara szobája. Edie's father Odin built the original house. Ja, Odin. Odiné volt a originális ház. Itt van még vala? Vagy most itt mi van? Csak oda fel kellene most menni? Lehet, menjünk akkor. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Hát nem tudunk felmenni, mert az anya bezárta. Hát akkor nem megyünk fel. Halló? Szia Mike, szia! Jó, itt már voltunk, ez Walteré, ez meg a Mollyé, ugye? Ott már voltunk, hát akkor nem erre tovább? Ugye? Vagy most már? Gregory? Itt már voltunk. Miről szól a játék, hogy van ez a család, ide jött most ez a lány, és mindenkinek meghalt a teljes család, és mindenkinek a sztoriát így végigkövetjük, hogy ki hogy halt meg mi merre. De az izéhez kell valószínűleg menni, nem? A zenedobozhoz. Most gondolkodok, hogy most arról volt szó, hogy csak I oda wonder if kell that comic menni. was right about there being a key inside the music box near the basement. Fel lesz rakva YouTube-ra is, ez meg majd vissza lehet nézni. Ha lemaradtál róla és végig akarod nézni. Meg amúgy ingyenes volt Epic Games-en, szóval lehet több mindenkinek megvan. Ti is ki tudjátok játszani. És ezt tekerni kell addig, amíg ki nem jön. Úgy. Ja. Megvan a basement kulcs. Mi lett kitörölve, vagy mi volt? Neked nincs meg? Hát nem is hiszem olyan nagyon drága, de amúgy... Ja, nem... Ja, látom mi lett törölve. Amúgy válaszolok, nem. Őszintén nem. Aki itt van, az itt van, aki nincs, az nincs. Nyilván FIFA köré építettük a közösségünket, nagy részét. Most nem FIFA van. Igazából ennyi.
De mondom, YouTube-ra fel lesz töltve ez a... úgyhogy vissza lehet nézni majd. Meg most vissza lehet nézni Twitchen, hogyha úgy arra kíváncsi vagy. Aki itt van, aki ezt szeretné nézni, nézze. De most foglalkozunk a játékkal, ne foglalkozzunk ezzel a dologgal. Én élvezem a dolgot amúgy, még egy picit. Én élvezem a dolgot, a FIFA-t már annyira nem élvezzük se én, se a nézők. Ha ketten vagyunk itt, akkor ketten vagyunk itt. Élvezem én először a streamet és a játékot, akkor élvezik a nézők is. Majd leszünk. Játszunk. Igen, itt van a teljes családfa, meg minden alattam. Ott van Odin volt az első, aki építette a házat, meg az első, aki így családból. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. Ja, Valorantban is van Odin, ugye? Nagyon... Vagy ez a fegyver? Mit tudom én nem I saw Edith sneak down to the basement once, carrying packages. Igen. I thought maybe she was hiding presents. Ajándékokat dugnos? De úgy Valorantozni is kéne majd. Sokkal többet rejteget, mint gondoltuk. Hogy megy a game? Jó, köszi. Nem olyan hosszú játék. I remember asking Mom once about where Walter. Nem olyan nagyon hosszú játék, de ma ezt kijátszuk gyorsba, holnap meg megint valami más fogunk játszani. Jó nagyon. Most akinek ott van a feje meg a képe, mint például az Odinnak, a Calvinnak, a Barbarának, a Mollynak, meg a idézetek mi vagyunk. Azoknak már láttuk a történetét, még van nagyon-nagyon sok, de nem olyan hosszú játék, szóval ma végezni fogunk ezzel a játékkal. De mindenkinek van egész család meghalt, és mindenkinek van egy története, hogy meg mi a helyzet. Calvin például mindig is űrhajós akart lenni, mindig repülni akart, és hát egy nap sikerült neki, mivel átfordult a hintából és kirepült, és így köszöntünk el Calvintól például, de mindenkinek más története van. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Ja most Walter? Miután Barbara... If there's a pattern in all these stories. Oh. Miután Barbara meghalt, ezek után Walter itt bujkált. Vannak atyaik. I think it's that none of us has gotten very far. Hát igen. Hát meg ilyen 1-2 éves, meg 10 éves gyerekek haltak meg itt, meg ilyenek. Szóval... Durva. Az ajtókra rá van írva, hogy ettől a nevük meg ettől eddig éltek, és... mondjuk ott is mutatja, nem? Ott is mutatja például... Calvin 11 éves volt. Akkor... Molly 10 éves volt. Walter az öregebb volt. Gregory 1 éves volt például. De azt Gregorynak a történetét még nem láttuk. Nézzük Walter. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Elkezdett remegni a föld. But after a few days, I settled into a routine. Nekem kell tekerni. Az. That's what kept me sane. Megköszönte, hogy nem ment el a józan hogy minden nap ugyanakkor remegett, meg... Having a schedule, living for today. Ja. Időbeosztás. Stb.
I always expected to be dead tomorrow. Mindig azt gondolta, hogy meghal volna. De mindig ugyanakkor. But if you wait long enough, you get used to anything. Mindig ugyanakkor remelte föl. Mindig volt egy napi beosztás. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Hát nyilván, mivel minden nap történik ugyanaz, azért kezd természetesebbé válni. Almost friendly. Akármi is történjen. Már hall... Micsoda barátság? Meg lehet bolondulni, valószínűleg ennyi idő után. And then one day, everything just... Aztán egy nap minden csak... Megszakadt, vége lett. Whatever that thing was, it was gone. Maybe I got tired of waiting. De és ezek után fog megőrülni. Valószínűleg, mert minden nap megtörténik, minden nap ugyanaz, és hogyha egyszer történik valami a menetrendeddel, akkor valószínűleg, hogy onnan vége van mindennek. Or maybe I just got tired of being afraid. Vagy lehet nem is történt semmi, csak már alapból meg voltunk őrülve. Az is lehetséges. Ki tudja, mi történt. Tekerjük azt a konzervet. Tele vagyunk konzervvel. 2005 van amúgy. 2005. És még egy konzerv. It's been a week now. The longest in 30 years. 30 év! I'm done waiting. Nem várunk tovább. I have to leave. El I kell still menni. can. El kell mennünk, de nem tudunk elmenni. Vagy mit csinál? Ja, amíg megtehetjük, addig. Ameddig megtehetjük, addig el kell nem menni. Hát, menjünk akkor. Amondó vagyok. Hogy menjünk. Mondjuk itt egy barlangban vagyunk. Mi lehetett a remegés? I know it's out there, somewhere. Bányászok? Whatever killed Barbara. Vagy mi ez az út amúgy? Nem is végzett Molly. Barbarával és Mollyval. Meghalt mindenki. And Calvin. Calvin. Mindenki meghalt. Maybe this is all a mistake. És neki kezdtünk mi is But I need to bányászni. stop living the same day. Even if it kills me. Kitörünk. Whatever's out there. I want... Hát a vonat volt. A vonat remegett. Felette ment el a vonat minden egyes áldott nap. Ez egyetlen nem horror játék. Lákaka mondta, hogy fura, meg olyan szinten, hogy... Vagy hogy mondta? Hogy ugye fura, hogy... Vagy úgy értve, hogy fura, hogy Molly úgy halt meg, hogy megevett mindent, utána átalakultunk macskává, utána átalakultunk polippá, átalakultunk mindenné, mert a gyerek fantázia, éhes, nem tudja mit csináljon. Úgyhogy azért úgy játszottuk a dolgokat. De nem horror játék egyáltalán. Szomorú, fura valami. I don't mind if I only have a year left. Or a month. Or a single week. Vonat. Ment el minden nap felette. Azért volt minden nap ugyanakkor. Azért... I can already imagine the sun on my face. És jött a vonat és... Egy nap kiment. Egy nap kiment a bunkeréből. És jött az a remegés. Jött az a vonat. És hát meghalt. Elütötte a vonat.
Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. Mindig végig itt élt a pincében. Végig. Micsoda? Ha ez horror játék, akkor az Outlast-ot... Én nem várom az Outlast-ot, de fogunk vele játszani. A horror játékokat én nem várom, de nektek az a legnagyobb content lesz, mert én imádom a horror játékokat, imádom a horror filmeket. De egyszer régen emlékszek, hogy játszottam valami horror játékkal, és alig mertem megmozdulni. Úgyhogy az biztos, hogy content lesz. Az biztos, hogy content lesz. Jó, akkor Walternek... I'm sure my mom was trying to protect Csak me. nem akarok én oda kimenni. Na, nyissad már! Lányok vagyunk, meg fiatalok, ezért nehezen tudjuk kinyitni? Hát. Beteg vagy? Jobbulást. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. Azt gondolta anyukánk, vagy... But if she never Edith, told hogy... me about an uncle under the house, Mi is úgy végzünk, I can only imagine what else she was hiding. I don't want to make the same mistakes she made. És itt ment ki. Trying to bury something that's still alive. És ki ment? Now that there's only one of us left, or maybe 2. Mondja, jön meg, hát most már csak nem jön a vonat, nem? I thought it was time I heard the stories for myself and found out what happened to everyone else. Most vissza tudunk menni a házba, mert itt van a ház felettünk körülbelül. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Hát, oké. Merre tovább? Walter. Erre lehet menni vissza. Hát, nincsen tovább út. I don't know if I should even be writing this. Oviron fantasy lap fog jönni. Komoly. A FIFA-ban most nem kell egy időre Maybe nekem. it'd be better if all this just died with me. But I thought you should know about your family. Hát igen. And the history you're a part of. De arra nem tudom, hogy nem kell menni, ugye? Azért mondod, hogy ennyi volt, já? Ez biztos. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Hát, igen. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Én elhiszem a sztorikat. Én elhiszem itt a dolgokat. De ki lehet menni, vagy ki kell menni? Van itt valami? Nincs. Amúgy szép a játék. Szép a játék. El lehet gondolkodni azokon, hogy ki hogy halt meg. Ki miért halt meg. Mert mondjuk így most volt egy pár történet, amiből így nem tudtuk meg igazából, hogy akkor most mi is történt, de bele lehet gondolni dolgokat. Calvinról tudjuk, hogy hogy halt meg, Walterről tudjuk, hogy halt meg, Barbara, Molly, az így bele lehet gondolni dolgokat. De még vannak történetek bőven. And when you look at the house, had that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Hát akár, hát hogyha ránézed erre a házra, akkor tényleg itt akármi megtörténhetett, mert hát hogy mi ez a ház?
Hogy néz ki? Mi ez? Merre kell mennünk, vajon? Már mondjuk lehet, hogy csak egy irányba tudunk menni, nem? I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. Hozzászoktak a halálhoz, annyira körülvették. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? A temető hamarabb meg volt, mint a ház. Kész. Lett. It's embarrassing for me to admit this, but És itt van a temető? the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. Állattemető? 3 of the gerbils were mine, and 2 had been my fault. Junior. Charlie. Coco. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Ja, Edith volt a temető. Svené meg a... Ja, itt van Walter, Edith, Sven. Calvin a izével. Oh. Molly. A macska. De jó amúgy. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. Szia Bence, szia. Jó a story game? Igen, egy családnak elég szomorú story game, meg elég fura. Van ez a család, most vagyunk mi ott itt legfelül, itt mellettem ott. Edittel. És az egész családnak meghalt az egész család, ugye. És mindenkinek a sztorián. Így megtudjuk, hogy ki hogy halt meg így átmegyünk mindenkinek a sztorián. Például a Calvin itt, ott alattam, ott nem arra. Ott a Calvin. Ő mindig is egy űrhajós akart lenni, mindig is meg akart tanulni repülni. És egy nap sikerült neki, mivel a hintával átpördült. És kirepült a hintából. És 11 évesen. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Hát igen, eléggé szomorúkás. Hát ez nem egy... Ezzel a játékkal nem akkor kell játszani, amikor te a legrosszabb állapotodban vagy, és a legdepressziósabb hangulataidban vannak. Vagy... She could see it poking out of the water at low tide. Eléggé szomorkás játék. Igen. Edie said she dreamed about the old house every night. Mindig a régi... Jó! A régi ház. Ott van a régi ház. Az a régi ház. Vagy mi? Nem, ez ilyen 2-2,5 óra hossza. Most már több mint szerintem 1 óra hosszát már játszottunk vele. 2,5 óra hossza max szerintem. Ennyi? Itt a dolog? Mehetünk visszafelé? Edie's side was always easier for me to understand. Ja, ma persze ezt befejezzük ma. Igen. Ha lemaradt el az elejéről, akkor YouTube-ra majd felfogom rakni. YouTube-ra felrakom majd. Úgyis, meg már most vissza tudod nézni amúgy most. Twitchen. Louis meg... Sandray? There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday. Nem arról, nem arról. And find everything out for myself. Nem arról, ez egy ilyen érdekes, fura, szomorú
valami. Hogy ilyen kevesen néznek, mert sztori játékkal játszunk. Nyilván, hogyha most fifázunk, akkor eddig fifára építetik a dolgokat. Nyilván, hogyha most egy olyan játékkal játszunk, amit nem sok mindenki ismer, azt nyilván kevesebben leszünk. De kit érdekel? Azok számítanak, akik itt vannak, nem? Azok számítanak, akik itt vannak. But looking back on it now, Azokra ne gondoljunk, akik nincsenek itt. Mondjuk lehet, hogy valaki azért van itt, mert nem tud itt lenni, nem az if she told me there was going to be so much climbing, Hát ez I tényleg ez a never would ház. have come when I was 22 weeks pregnant. Ki? Óóóó. Nem a nézettség a fontos, hanem az fontos, hogy jól érezzük magunkat. Edith terhes. Mi terhesek vagyunk. És úgy másszuk a fát és a házat. Nice. Nice. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Mit csinál? Na most hol vagyunk? Vagy kinél vagyunk? Vagy hol vagyunk? Sziasztok srácok, előadom. Mi a játék neve? Hát benne van ott alul. Nem? What Remains of Edith Finch? They were both pretty intense. Mi vagyunk Edith Finch most, és a családon megyünk végig, hogy mi történt velük. Ja, hát a FIFA egyre kevesebb embert érdekel, ez látszik, mikor én streamelek FIFA-t is, meg látszik másnál is, akárkinél. Egyre kevesebb embert érdekel. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. A Sam ő kicsoda? Hol van Sam? Sam. Sanjay, Milton, Edith, Gus, Gregory. Ott van Sam. Sam, ő 33 évesen halt meg. Sam 33 évesen halt meg. Ja, hát akkor valószínűleg ott van a Skay-nek a doboza. Ott van a... Mindig próbálok itt nézegetni dolgokat, meg keresni más dolgokat, de elég egyértelmű, hogy csak egy választási lehetőségünk van, de Sam, ő egy vadász ember volt, ahogy látjuk a dolgokat. Ó, érdekes. Nézzük, Sam. Ami az is tök jó, hogy ezt én így tudom csinálni. Hopp, na nézzük, hopp. Na nézzük Sam története. Dawn, I promise. Dawn. You'll never forget this weekend. Yes, Ő is sir. egy ember. These memories are gonna last a lifetime. Ez most én, ja, hogy ez most én vagyok? Oh. Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Igen. Hopp. Perfect. Hogy nekem, ó. It's gonna rain the Hogy whole én, weekend, ez isn't it? tök jó. Mit most azt fénykévezem, vagy azt fénykévezem? Please just take the damn picture. Hey, language. Language. Did you want to get a picture of me or what? What? Mit kell lefényképezni? Oh. I will never forget this weekend, Dad. Nem is azt fényképeztem, amit kellett volna. Nagyon jó. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. Kamera öregebb, mint mi. Most mit fényképezzek? Tök mindegy. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though.
Megint most keresnünk kell valamit, amit valószínűleg el. Mindig keresni kell valamit. Megint nem tudom, hogy mit kell fényképezni. Definitely should not have drunk all that coffee. Oh. Hold still, us. Hey! That's a keeper. Lefényképeztük pisülés közben. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Oh. Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Nem tudom, hogy To tell you the miért truth, I fényképezni. haven't been out here in 20 years. Nem volt itt 20 éve. Last time I was with my brother Calvin. Calvin. Man, that was a great trip. Ja, hogy... Aha! Akkor... Ugye Calvinnak volt a szobája, ami Sammel közös volt. És most ő a Sam. Csak ugye Calvin meghalt 11 évesen. És Sam meg ugye 33 évesen halt meg, tehát... legutóbb, amikor itt volt Sam, akkor még Calvinnal voltak itt. Your grandpa's Fen taught us how to fish, how to build a fire. We found an old logging trail. There were deer everywhere. I bet if I could remember where that trail was. Don, don't you think you could find something more interesting to photograph? Milyen érdekesebb? Hát Sam, téged akarlak fényképezni, nem... Give me a minute to check the map. Mit fényképezek? Mi érdekesebb, mint Sam? Mi érdekesebb? Mondd el! Hopp! Good eyes, Don. Ó, igen. Before you take the shot, let me get a picture of you. Picture of you. Hol a you? Dad, I... Just breathe. Majdnem. Jó van, na. El vagyok tévedve. Do I have to do this? Don, you don't have to do anything. But if you want to survive, you'll need to be strong. Now keep yourself squared up, elbows down, like we practiced, whenever you're ready. Great shot, Don! Pont elkaptuk. No. Most úgy kell, hogy benne legyen, vagy most. Ez nem... Jaj. I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? Hihetetlen. Na, hol vagyunk? Dad, Új. it's twitching. I think That's it's totally normal, Don. Na. Just focus on the camera. Just Try not to think focus. about Dad! Hiszem így halt meg Dawn mellett leesett a sziklára. Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Ajajaj. Sam. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Hát az biztos. Mindannyian félünk valamit, de... Valamitől biztos. Hát akkor menjünk tovább. Valószínűleg más nem majtunk volt ki. Remélhetőleg. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Hát biztos mindenki sok mindent vesztett ebbe a családba.
Ebben a családban mindenki. Gregory! Na! Ő az 1 éves gyerek, ugye? Gregory Down... és Gus. Más nincs erre, ugye? De még nem lehet menni. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... Gus is... 13 éves van. Akkor nézzük Gust, vagy nézzük... Itt Donna-ról miért nincsen semmi? Mert Dawn volt Samnek a lánya. És a Gus meg a... Gregoryt még azt tudjuk, hogy nagyon... kik. És Dawnról miért nincsen semmi? Tök jó amúgy, hogy le van fordítva minden magyarra. Nézzük akkor Gust, mit tudom. Nézzük Gust. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Hihetetlen ez a játék, srácok. Esküvőn. Sárka. Mi ennek a neve? Repülőzgetünk össze-vissza. Meg kell találni a betűket, meg mindjárt jön a... My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. Szerettünk itt... sárkány repülőzni, mi ennek a neve? Fogalmam sincs, most így írtam. I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom, were the words Dawn, ott meg utoljára. Várj. Igen, és már tovább. Hát nem arra. Igen. Hopp. Meg kell találni itt a betűket. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined, and as a sign held up his middle finger. Ok. Az igen. Az igen. Felmutattuk a The wind középségünk. picked up, Nem megyünk panicked se. geese appeared and quickly went. But all Elkezdett the humans fújni. did that day was go inside the tent. Jobban a szél, és mindenki bement a sátorba. És mi meg itt kint maradtunk? Már tudom, mi lesz ennek a vége. Oh. Oj! The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Hát ja, mi vagyunk most? The thunder sounded much too close Egyszer a and full szél. of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Hát a zenét kell feljebb venni. Ez a megoldás, ha vihar van. Vihar van, az a megoldás, hogy vegyük feljebb a zenét. Hát kicsit nagy vihar volt azon a napon. Szia Zsombi, szia! I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't, until we found you. Kicsit nagy volt a vihar azon a napon. She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Mi is Guszok lettünk volna, hogyha fiúk lettünk volna? Akkor itt van Gregory. Még. Dawnról meg nem tudunk semmit jelenleg. Csak annyi, hogy Samnek a
Lánya volt. A Gregory meg 1 éves volt. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't. Sure he's happy. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Gregory 1 évesen belefulladt a fürdőkádba. És mi van amúgy Kay-jel meg Dawn-nal? Mert Kay meg Dawn az Svenről se volt sok minden. És akkor most visszafele, vagy most merre? Mert itt nem tudunk mit csinálni Dawn-nal. Meg erre se tudunk menni. Visszafele? Vagy merre? Valószínűleg, nem? Visszafele? Mindegy, hogy én a sztori, akkor... Nem most rossz fele megyek? Mert nincsen sztori.
Rossz fele megyek? Ilyenkor mindig megszólal valaki, valami. Hagytam még itt valamit? Mi lehet erre még tovább menni? Mi a lényeg ennek a játéknak? Az, hogy van egy család, mi vagyunk Edith, Finch, van egy család és... Ugye a családunk meghalt. Minden tagja körülbelül. És minden családunknak minden tagjáról... igen. A családunk minden tagjának a sztoriát így megtudjuk. Hogy haltak meg stb. Igen, erre kellett volna eljönni. De fel fogom rakni a YouTube-ra is majd, szóval meg tudja mindenki nézni, és szeretné. Most ő kicsoda, vagy most ő micsoda? India. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Oh. Szóval Dawn itt van. Okay. És most mi van? Ja. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Értem. Hopp, ott... Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. Akkor Dawn a mi anyánk? Vagy most mi? Lewis was born a year later. De akkor Dawnról most nem fogunk megtudni semmit, hogy ő család meg megjelenik. Lewis. Nincs más. Nem akarok kiadni semmit, az a baj. Nem kéne kiadnunk semmit. Sztorikat, stb. De szerintem itt más nincs, ugye? Nincs, nem látok. Mert itt az a baj, hogy itt ki lehet hagyni dolgokat, ha nem figyelsz. Ha nem figyelsz, akkor itt kihagysz dolgokat. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. I'm sure Edie was happy to have her back. Louis, Dawn, Milton, Edith. Ezek mi vagyunk akkor, ja? Edith, azok mi vagyunk. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Almost normal. De hát valószínűleg... Igen. Nem, pont ezt akartam mondani, hogy valószínűleg nem sokáig volt jó a dolog. Itt sincsen semmi, amit tudtunk volna még nézegetni. Oh. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Milton... kastélya. Nem lehet bemenni? Nem mi? Nem. Az ablakon kell akkor. Itt ugye? Nem, egy csak körbe mentünk. Még nincsen semmi jó. De akkor bemegyünk az ablakon. Milton. Most Miltonnál vagyunk, ugye? Vagy Louis? Vagy Milton? Vagy Louis? Milton, nem? Itt lent mi van? Van valami? Nincs. De akkor ezt lehúzzuk. I think Edie was happy to finally have another painter in the family. Festőcsalád. Oh. Gareth, I don't know if you're here or not. But that is an Easter egg. From that game that your viewer said yesterday. Na nézzük itt mi van fel. Milton. Milton. Az egy easter egg volt az a béka. Van ezeknek egy másik játékuk. És abban van az a béka. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Varázs ecset. Hopp. Akkor Milton ilyen festő gyerek volt?
Magic Paint Brush. Akkor Milton a easter egg ebben a játékban? Na mondjuk biztos több easter egg is benne van ebben a játékban. Nem csak az, csak most arról tudok így hirtelen. És most akkor mi történt Miltonnal? Most ő hogy halt meg? I was 4 when Milton disappeared. Eltűnt. Akkor, aha. Hát csak eltűnt Milton. Akkor varázs ecsete volt, azért volt ott akkor ebbe a cuccba. Hogy volt egy fekete valami, azt eltűnt Milton. Rajzolt egy fekete cuccot, azzal akarták mutatni, hogy Miltonunk eltűnt. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Lezárt az ajtókat, mert nem találta meg. Nincs meg Milton. Már tovább. Ki az ablakon? Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Erre nem tudunk menni, ugye? De megnézem, de szerintem erre nem tudunk menni el. Milton eltűnt. Mindenkivel történik valami ebben a házban. Felfele tovább? De merre? Most már, itt már voltunk, nem? Ja, itt már voltunk. Akkor erre? Erre még nem voltunk. Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. Louis szívta fel. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Konzervgyárban dolgozott. Jaj, tudom melyik ez a rész. Jaj, ez megint, jaj. Megint borzalmas vége lesz a dolgoknak. Megint borzalmas halálunk lesz. Emlékszek, hogy mi lesz itt. Ezért is jó visszajátszani egy játékot, mert nem mindenre emlékszünk. Nem mindenre emlékszek, de most például erre pont, hogy itt mi lesz. Louis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Hát a Louis barátunk... ja. Igen. Kicsit... hát hogy is mondjam. Yeah. Dear Mrs. Finch, as Louis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Louis first noticed the monotony of his daily life. Jaj, arra kell, fölfele, úgy. Hát igen, Louis... He kept working at the cannery. Konzervgyárban. But he withdrew part of himself. Dolgozott és magába fordult. Magát hibáztatta. Gondolatai kezdett. Ja, még azt is nekem kell irányítani. Merre megyünk? Jobb vagy bal? Menjünk. He said he started small. Mind a kettőt nekem kell irányítani. A labirintus. He'd feel his way about. Nem tudok kettő fele figyelni egyszerre. Then something moved. Valami... Bats. Minden nem érek. And toads. Erre tudom. Mi azt te? Haló? És lehet nem is erre kell menni. Menjünk erre tovább. Nem. Akkor... de arra kell menni.
and things that have not names. He knew it was all in his head. Na, minden a fejünkben volt nyilván. Hát drogoztunk is, meg mit tudom én. A drogozott Louis. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. But he found something more. Na. És hát, de tök jó amúgy. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. Tök jó. I spoke with his boss. Tényleg dével. Följönök éve. Merre kell mennünk most? Hogy vagyunk? Vagy most mi van? Mindig el vagyok tévedve. Erre kell. Föl. But he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Hát nyilván, mivel bele van őrülve itt a dolgokban. Like a whole new Lewis. So I let him go on. De jó, amúgy nem látom, hogy hova megyek. I even encouraged him. It seemed very promising at first. Nyilván, hogy bele vagy bolondulva dolgokba, meg ilyenek, akkor... Nem nagyon tudsz másra odafigyelni. On the edge of a city he named Lewis-topia. Lewis-topia. És a hal az mindenben ott van, mert hát nyilván ebbe vagyunk bele bolondulva, meg ezt csináljuk egész nap. Hát de amúgy gondoljatok már bele, hogy egész nap puff, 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 ez megy végig. Ebbe aztán közben drogoztott is. Then he made musicians. Zenészek jöttek. Egyre nagyobb a kép amúgy. Egyre nagyobb. And songs for them to play. Megyünk. He talked about starting a band. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. Egyre erősebbek lettek a gondolatai. He no longer spoke at the cannery. Nem beszélt többet a konzervgyárban. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination. So he could do whatever he wished. He held an election for mayor. And he won. Megnyerte nyilván, nem saját. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Ajaj, nagy a bajság. Lewis-topiából meg el is ment. He'd conquer a city, then immediately push on. New Louisville. New Louisville, okay. St. Louis. St. Louis. De we started drifting away from our reality. Meg vagyunk bolondulva, atyaik. Két helyre is neki, ha neki megyek, akkor mi van? Nem tehetünk semmi gondol. Minneapolis. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery. Nem ment otthon. Nem ment otthon, nem ment haza. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Nagyon belebondoltunk itt a munkába, meg mindenbe, atyaik. Nagyon belebolondultunk itt mindenbe. In Lewisburg, he heard rumors of a... nem tudom. Beautiful prince. Mindegy. De lehet nem arra kellett volna menni.
srácok, nagy a baj. Óriási a probléma. The prince was on his own quest for... Hát, hogyha már ennyire szivárványolunk, akkor menjünk a szivárvány. Radiant rainbows. Adjaig. Ajaj. Igen. He followed the sound of his... silver harp. Követni kell a hangokat, hangjeleket. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. És megérkeztünk? Even then, his logic remained sound. És most már teljes minden atyai. Nem is látom, hogy hol kell a halat rakni. He knew the world was all in his imagination. Jaj. Atyaig. Most vagyunk teljesen megbolondulva. But he was so proud of having created it. In his own eyes, he'd become something greater than a king. Nagyobb király fölé emelkedni. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. Nagy ajtó, kicsinkében ment. Jaj. Jaj. He began to forget the world we know. Fú. Sirigu, welcome. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Hope you're well. Lewis. He began to despise the man with a royal contempt. I still thought I could save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Nagyon nagy a baj, srácok, nagyon nagy a baj. Louis. Elvesztettük Louis-t. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. His prince waited, holding his crown. There was only one thing left to do. Egy dolog maradt hátra, srácok. Egy dolog maradt hátra. Bend down his head. I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him.
My brother was really cool. Wow. I wish you could have met him. Wow. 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 Az igen. Ennyi? Ki lehet menni az ajtón? Ki lehet menni az ajtón? Fú, de... Okay. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. Hát eléggé, ja. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. I wish we'd stayed. Szerettem volna maradunk. But I understand why we left. Itt van valami még? Nem akarok kiejteni semmit, pedig már... Én úgy érzem, hogy valamit már kiejtünk amúgy. Az a baj. Úgy érzem, hogy valamit kiejtünk már. My mom ended up leaving everything behind. Nem hiszem, hogy... Valamire olyan érzésem van, hogy valamit kihagytunk már. Reméljük, nem? What happened that night had been coming for a long time. Maybe it should have come sooner. Ja, persze, ott vágtad a But fejét. it had to end one way or another. Bedugta a fejét All a that's left now is to tell you hal about fejű that last levágó night. cuccban. Nyilván. Kiről nem tudunk? Mert már lassan végzünk a játékkal. Volt a Sven, de az ott egy levél, szóval az, hogy annyira nem tudom, hogy arról tudnunk kéne-e. Kay, az is csak egy ilyen izé volt. A Down, meg a Sanjay. Mondjuk Sanjay is egy ilyen levélem van. A Down... Ott valamit kiejtünk volna. Mert ugye mások mindenki megvan. A Sven, Kay meg a Sanjay, azt szerintem azok ilyen mellék karakterek, ilyen nevek voltak csak. Amik mondjuk így valakinek valaki volt a felesége, meg a férje, meg a mit tudom én. De Dawnnak nincs itt a képe, pedig szerintem a Dawnnak itt kéne lennie a képének, lehet, hogy nem tudom. Mert lassan itt a vége. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. Nem akar elmenni. Nem akar elmenni. Na merre van? Innen. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. Mindig voltak gyertyák. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Or that Edie had a key to it. Nem mindenki tudott a járatokról. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Hát... Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. Fú. I think it's best if Edith and I leave tonight. Erős. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Erős. Erős sztori. Dear Edith,
There's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. Amikor megszülettünk. That night, the tide went way, way out. Okay. It was the first and last time I ever saw the old house aground. Hallottunk a régi házról, amikor kinéztünk out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. But I never thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. De ezt nem szeretem ilyenkor, amikor nem tudom, hogy merre megyek. És most honnan kéne tudnom? Turned around. Hát nem erre. Ez annyira nem szeretem, amikor nem tudom, merre megyek. I started seeing things. Okay. Tehát kezdtünk látni dolgokat. Okay. Things I'd forgotten had ever existed. Megint nem tudok menni, és mit tettünk? But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Hát igen. Az is lehetséges. Mi tértünk vissza hozzájuk. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it, let go! El fogjuk szakítani. I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car and I never saw Great-Grandma Edie again. Soha se láttuk többé Edith. The next morning the van came to pick her up, but she was already gone. És After that we moved around a lot. Másnapra már nem volt ott, amikor értem a kocsi. We both tried to make the best of it. Igen. A few years went by. De jó. My mom didn't like to talk about it. Tök jó. But she started getting sick a lot. Ja, Down az anyukánk. Down az anyukánk. Azért nem. She got better for a while. Down az anyukánk, nem? And then she didn't. Down az anyukánk. And then I was alone. Aztán egyedül maradtam. The last Finch left alive. Az utolsó élő Finch. Until I found out about you. Gyerek. Most... I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. Ne. This journal was supposed to be for you. Most születünk. Edithnek a baba. I hope you'll never see it. I just want to meet you and tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now, things didn't work out that way. Ha ezt olvasod, akkor nem úgy alakultak a dolgok.
This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask. És ahogy kezdőd, but I don't want you to be Edithnek a gyereke vagyunk. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Wow. Good luck. Edithnek a gyerekei vagyunk, és Edith belehalt a szülésbe. Wow. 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 De akkor végül is megtudtuk mindenkinek a történetét, nem maradtunk le semkiről. Azok a nevek, akik benne vannak a levelekben, az a Sven, még volt 2, Sanjay meg valaki. Azok csak ilyen mellék nevek voltak. A sztorihoz csatlakoztak, nekik nem volt ilyen sztoriuk, mert ők valószínűleg nem is Finchek voltak. Ugye Dawnról meg azért nem tudtunk sztorit, mert a Dawn az anyukánk volt. És Edith meg beleállt a szülésbe. És a gyerekével kezdtünk ugye akkor, amikor ugye kint voltunk ugye a virággal, meg a könyvvel, vagy a izével a kezünkbe. És ugye... Wow. Miután volt a festő ugye. Wow, durva, durva. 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 Srácok, vélemény, gondolatok. Szerintem egy fantasztikus játék volt. Ezért is szerettem volna, ezt egyszer már kijátszottuk, másfél éve. Streambe. De most úgy gondoltam megint, hogy mivel akkor is nagyon jó volt, meg nagyon régen volt már, és egy fantasztikus játék, ezzel a játékkal szerettem volna kezdeni a sztori játékaink sokaságát. Holnap még nem tudom, hogy mivel fogunk játszani, azt még majd meglátjuk, de valami újat kéne megint akár kezdeni. Holnap után még nem lesz FIFA valószínű. Szóval, ja, holnap majd jövök valamivel. Valorant új season holnap, utána meg Fortnite-ba új season. Amúgy. Endingre visszaértél? Durva volt a sztori. Ha valaki lemaradt az egész játékról, akkor ki tudjátok ti is játszani, mert valamikor ingyenes volt Epic Games-en. Most se hiszem, hogy olyan nagyon-nagyon drága. De ha esetleg nem akarjátok kijátszani, csak végignézni, amik történtek velünk, akkor YouTube-ra fel fog kerülni. Az Edith itt voltál a játék elején, amikor kezdődött a játék, amikor a virággal a kezünkbe ugye kinyitottuk a füzetet vagy könyvet és elkezdődött a játék. Az Edithnek a fia volt, a gyereke, és Edith belehalt a szülésbe. Edith belehalt a szülésbe. És az volt a végén, hogy hát megszülettünk, és az volt a sztorinak a lényege, hogy ha ezt olvasod, akkor valószínűleg nem úgy alakultak a dolgok, és hát Edith belehalt a szülésbe. Pénteken új Fortnite. Jaj, pénteken, azt hittem, hogy csütörtökön lesz. Durva volt. Mindenkinek a története, mindenkinek a sztoria, így kiderült mindenkinek, hogy mi történt. Mert ugye mondtam Bence, hogy ugye Dawnnak a sztoriát nem tudjuk egyedül, de a Dawnnak a sztoriát azért nem tudtuk egyedül, mert Dawn volt az, ami a Edithnek az anyja. És az Edithnek az anyja, meg a... ugye... Most hogy volt? Idi? Vagy Edith? Ugye Edi ott van Odin mellett lent. Ő volt a nagymamánk. A Dawn most már ott van amúgy. A Dawn volt a mi anyánk. És a Edith-tel voltunk végig, de viszont mégis Edithnek a fia kezdte a játékot és fejezte is be. Eddig úgy volt, hogy csütörtökön lesz, de utána kiírták, hogy pénteken. Hát akkor nem tudom pontosan, hogy lesz.
holnap meg holnap után a dolog. És the Edith Finch team. The end. Vége, srácok. Meglátjuk, srácok, nem tudom, hogy mi lesz holnap után, hogy fogunk itt lenni. Majd ez kiderül. Nem tudom, hogy holnap is lehet, hogy valamit elkezdünk megint. Vagy játszunk valami multiplayer játékot közösen. Majd ezt kiírom úgyis Discordra, megtalálok valamit. Ma már lesz bajnokok ligája, ma már lesz minden. Szóval lesz mit nézni. Ezzel a játékkal valószínűleg nem játszik sok ember most, akit be tudnánk rédelni. Ezért nem is tudom, hogy most kit kéne berédelnünk. Nem tudom, hogy hova menjünk, meg merre menjünk most jelenleg. Sokan se vagyunk. Nem is akarok nagyon ilyen nagy emberhez menni. Öreg Maris. Hogwarts Legacy. Miért követem én anyukom? Szóval nem tudom, hova menjünk, srácok. Pénteken FIFA vagy... Pénteken szerintem FIFA lesz, igen. Pénteken valószínűleg FIFA lesz. Srácok, ismeritek Marist? Ha nem ismernétek, akkor menjünk hozzá. Srácok, holnap jelentkezek, holnap jövök. Legyetek jók. Bence, ne jajgassál, légy szíves. Holnap jövök, holnap találkozunk. Az amerikai kajás? Volt olyan is valószínűleg, igen. Srácok, nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Holnap délután felkerül ez a mai stream YouTube-ra, aki lemaradt volna. Szóval kövessetek be ott is, vagy iratkozzatok fel. Köszi mindenkinek, aki itt volt ma. Aki végignézte ezt a játékot. Találkozunk holnap, legyetek jók. Hello. Jó éjszakát mindenkinek, és jó szurkolás meccsekhez, stb.